Több mint 100-an gyűltek össze a bátaszéki nagyboldogasszony templomnál 2 éve szeptember közepén, hogy a bátai szentvérkegyhelyig zarándokoljanak. Akkor a közös útkeresésre sokan a város határain túlról érkeztek. Mi Tolnáról érkeztünk, és a Szent Mór Katolikus Általános Iskolát képviseljük. 16-an jöttünk a mai bátai zarándoklatra, bátaszékig autóbusszal, innen pedig gyalog. Most jöttek meg Püspök Szent Lászlóról egy 7-es erdei iskolából, ahol már kipróbálták magukat a hegymászásban, túrázásban, úgyhogy szerintünk nem lesz baj. Minden évben jövünk Bátára, és minden évben megyünk Mária Gyűdre is. Szekszárdról jöttünk, így 10-en jöttünk, jártunk Makon, Siófokon, és most itt... Áldjon meg benneteket a mindenható és irgalmas Isten, az Atya, a Fiú és a Szentlélek. Járjatok békében. Jó bevált gyakorlat ez a mostani zarándoklatunk. Gyakorlatilag hagyományt teremtett az egyházmegye a Mária Gyűdi zarándoklat mellett. Körülbelül 100-150 ember fog indulni a zarándoklatra. Fiatalabbak, idősebbek merik vállalni, hiszen nem is olyan hosszú ez a zarándoklat, de mégis benne van a zarándoklatnak minden egyes eleme, az engesztelés, a felajánlás másokért, önmagunkért. A bátaszéki zarándokok előtt néhány órával korábban legalább másfélszer ennyien indultak el Mohácsról is 2 éve. A zarándokok ottani csoportja helyi és pécsi, valamint Pécs környéki hívekből állt össze, élükön Udvardi György megyéspüspökkel. Induljunk bátran az Úr nevében, imádságos lélekkel, kapcsolódjunk a közösségi imádságba. Ez az, ami egyévé tartozásunkat kifejezi és a közösséget is formálja. Adjuk át magunkat azoknak, akik az imádságot vezetik. Induljunk békében. Örökké tartó örömet élvezzünk, Krisztus, ami Urunk által. Amen. Baranya és Tolna megye határát kora délután érték el a Mohácsról induló, nagyjából 24 kilométeres utat gyalog megtevő hívek. Harangszóra gyűltek össze a hívek a bátai kegytemplomnál idén. A zarándoklatot ugyanúgy, mint az elmúlt 5 évben minden alkalommal, most is megrendezték. Az ország minden részéről érkeztek a hívek, hogy részt vegyenek a szentmisén. A bátai kegyhely több ok miatt is különleges zarándokhelynek számít, mondta a kegyhely őrzője, a bátaszéki Sümegi József diakónus. A Szentvér kegyhely kapott egy Szentvér erekét. Ez egy nagyon különleges, régóta tisztelt, ugye Garamszentbenedekről hozta, ezt még Mátyás király adományozta annak idején a Garamszentbenedeki bencés apátságnak, és ez abból a kendőből való rész, amely Jézus arcát takarta a sírban. Tehát egy nagyon értékes erekje. Ebből kaptunk egy kis részecskét, és ezt a részecskét a püspökatya készített egy új erekjetartót, és ebben az erekjetartóban most lesz elhelyezve a templomnak a főoltárán az erekje a szentmise végén. Ünnepélyesen fogjuk bevinni majd a szentmisére, illetve körmenetben körbe, és utána pedig a püspök atya el fogja helyezni majd a trónuson, a tabernákulum fölött ezt az erekjét. A bátai szentvérkegyhely környezetének helyreállítására több 100 millió forintot költ a Pécsi Egyházmegye a következő időszakban. A település polgármestere azt mondja, ez és az évenkénti zarándoklat a falu turizmusának is nagy segítséget jelent. Püspök úr jóvoltjából egy pályázatból 500 millió forintos felújítás, ami a templom belsőt és a templom külső homlokzata, vagy a falainak a vakolása, valamint a külső területnek az apátság megjelenítése a földfelszínén, valamint egy templom kert szabadoltárral lesz kialakítva. Nekünk ez nagyon sokat jelent, hiszen viszik hírünket, viszik Báta nevezetességeinek megismerését, ajánlják másoknak. Én úgy gondolom, hogy a lelkiséget is megjelenítik itt a templomba, a templom körüli sátrakba, amikor a zarándoklati mise folyik,
és nagyon fontos, hogy Báta, ez egész biztos, hogy az eljövendő évekbe, évtizedekbe, évszázadokba hagyomány, vallási kultúra, vallási turizmus hagyományaként, de itt nem a turizmus a lényeg, hanem egy olyan hely, ahol a lelkek megújulnak. A bátai zarándoklat Szentmisével ért véget.